Sziasztok! Ma megnézzük, hogy honnan tudod, hogy eljött az ideje annak, hogy saját lakást vegyél, és azt is, hogy ezt hogyan tudod megvalósítani. Sok ember fejében úgy él a lakásvásárlása, mint a lehető legnagyobb befektetés. Tény és való, hogy sok embernek nagy vágya és egyben nagy értékű is, de hogy minden esetben a legnagyobb befektetés lenne, az már nem feltétlenül igaz. Amögött, hogy saját lakást vesz bárki, legtöbbször az érzelmek állnak, és nem feltétlenül a gazdasági megfontolás. Itt szóba jöhet az is, hogy már ideje lenne egy saját otthonnak. Vagy épp olyan is, hogy csak jobban elférnénk, ha egy kertes házba költöznénk. De emellett nyilván még nagyon sok minden felmerülhet. Mielőtt az érzelmektől vezérelve igent mondasz bármire, inkább nézzük át, hogy alapvetően mit kell erről a témáról tudnod. Már csak azért is, mert hogyha rosszul döntesz, a bank sem lesz érzelgős a végrehajtásnál. Először is nézzük meg a leggyakrabb okokat arra, hogy miért él sok ember fejében az, hogy ha ingatlan, akkor az egyenlő a befektetéssel, és azt is, hogy ez miért nincs mindig így. Az természetes, hogy szükséges valahol laknod, és legyen bármekkora is ez az otthon, pénz kell hozzá. Ha nem albérletben, hanem akár egy hitelre vásárolt lakásban laksz, akkor nyilván nem fizetsz lakbért, és ez sokakban olyan képet fest, hogy ha nem kell kifizetned, akkor az olyan, mintha ennyit hozott volna. Egy hitelre vásárolt ingatlannál te gyakorlatilag a banknál laksz albérletben, ahol a hiteledre fizetett kamat mutatja meg, hogy mennyi is a lakbér. A tied majd csak pár évtized múlva lesz. Ez igaz arra az ingatlanra is, amiben éppen laksz, és igaz arra is, amit azért vettél, hogy kiadd. A kiadásra vett ingatlan a videó későbbi részében még szóba kerül, itt ezért nem megyek bele mélyebben. A másik érv, amit felszoktak hozni amellett, hogy az ingatlan mindenképpen befektetés, hogy az ingatlanok ára jellemzően felfelé tart. Amit most megvehetsz mondjuk 50 millióért, az később eladhatod drágábban. Bármi, aminek mehet az ára felfelé, annak tarthat lefelé is. Függően attól, hogy mennyire keresett a környék, vagy éppen az ingatlan típus. Így a nyílegyenes növekedést ebben a témában felejtsd el. Nyilván menni fog felfelé az idő előre haladtával, eladhatod ugyan drágábban, de attól, hogy felmentek az árak, még nem fogsz kiköltözni a lakásodból, így meg nem fogod tudni realizálni ezt a növekedést. Ha mégis kiköltözöl, akkor meg nyilván csak drágábban fogsz tudni venni helyette másikat. Harmadik pontként nézzük meg a legprofánabb dolgot, mégpedig azt, hogy hogyan definiálod te magad a befektetést. Nos, ha nálad a befektetés az, hogy sok pénzt fizettél érte, ha hitelre vetted, akkor minden hónapban kihagyás nélkül fizeted a hiteledet, minden alkalommal fizetsz a karbantartásért, az állagmegóvásért, vagy csak azért, hogy mondjuk átalakítsd és szebbíted. No, meg nyilván fizeted az adókat, a közüzemi díjakat és egyebeket annak reményében, hogy egyszer majd valamit profitálj. Akkor talán nézz inkább valami szépet a YouTube-on. Ha valamit befektetési céllal vettél, legyen az ingatlan vagy bármi egyéb, akkor annak a megtérülésére nem kell 20 évet várnod. Valamint a vele járó kiadásokon kívül az ezeket meghaladó bevételre is számíthatsz. Még mielőtt félreértenél, nincs azzal gond, hogyha veszel valamit. Azzal sincs, ha az a valami drága vagy éppen kifejezetten luxus. Csak tudd, hogy ettől ez még nem befektetés. Vedd meg őket egész nyugodtan addig, amíg ez téged anyagilag nem terhel túl. Ennek a megtervezésében segítségedre lehet a családi költségvetés témaköre. Az erről készült videót itt tudod elérni. És igen, ingatlant is vehetsz kifejezetten befektetési céllal, akár szép nyereséget is el tudsz rajta érni. Ebben az esetben viszont befektetési céllal, befektetői szemmel keresgélj. Tudd, hogy milyen feltételeknek kell megfelelnie, valamint te magad is milyen megtérülést vársz tőle. Attól ugyanis, hogy a nevedre kerül, még nem lesz befektetés. A következő részben nézzük meg, hogy honnan tudod, hogy eljött az ideje annak, hogy saját lakásba költözz. Legalábbis ami a pénzt illeti. Ha még nem jött el az ideje a saját lakásba költözésnek, akkor azt a következő jelekből mindenképpen fogod tudni. Az első, hogy ha a jelenlegi albérletedben tudsz még maradni úgy, hogy lényegesen alacsonyabb az albérleti díj, mint amennyit a hitelre fizetnél. Ekkor inkább tedd félre magadnak a különbözetet, akár fektesd be, ezzel is csökkentve a később szükséges hitelösszeget. Az, hogy tudsz még maradni, az az emberi oldaltól függhet. Attól, hogy mennyire van messze a munkahelyed, vagy mondjuk kijössz a főbérlővel. A másik jel, hogy nem szeretnél ott letelepedni, vagy még nem dőld el. Ha a munkahelyed várhatóan később egy másik városba szólít, akkor teljesen felesleges jelenleg ingatlan vásárlásban gondolkodnod.
Ha csak bizonytalan vagy, akkor tedd fel magadnak a kérdést, hogy el tudod-e magadat azon a helyen képzelni a következő 4-5 évben. Ha igen, akkor már célszerű saját lakás vásárlásában is gondolkodnod. Ezen időtáv alatt az ingatlancsere költségei, a hitelköltségei és minden más, az ingatlan összefüggő plusz kiadások általában meghaladják azt, amit nyernél vele. A harmadik jel, amikor tudod, hogy még nem jött el az ideje, bármennyire is szeretnéd, ha ezzel túlterheled a családi költségvetésedet. Lehet, hogy csak az önerőre nagyon sokat spórolsz, és ha a bank jóvá is hagyja a hitelt, erődön felül kell teljesítened, nehogy valami baj történjen. Gondolj bele, a JTM szabályozás értelmében a bank akár a jövedelmet feléig is jóvá hagyhatja a törlesztők nagyságát. Ezzel a lehetőséggel bár sokan élnek, de ezzel jelentős kockázatot is vállalnak. Nézzünk egy olyan példát, hogy egy 20 év futamidejű hitelnél egyetlen egyszer történik valami nem várt esemény, és kihagysz 1 hónapot. Ahhoz, hogy ezt helyre billensd, már egy egész havi jövedelmedre van szükség. Ezt vagy csak nagyon lassan tudod összehozni, vagy a következő hónapban még ételre sem költesz. És ez még csak egyetlen 1 hónapba kijavult, akár önhibádon kívül. Ez bár nem jó érzés, de még mindig tudod magad előtt görgetni, elvégre 2-3 hónapnyi játéktered van, még mielőtt a bank átadná a behajtónak. De ezt a csiki-csukit 20 éven át játszani idegörlő. Így még mielőtt fejest ugrasz ebbe, inkább gondold át kétszer is. Végül egy talán kellemesebb jel arra, hogy még nincs itt az ideje a saját lakásnak, az, hogy egész egyszerűen nem találtad meg azt a lakást, ahol el tudod magadat képzelni, mint tulajdonos. Korábban már volt szó arról, hogy nagyjából 4-5 év az az időtáv, ami alatt olcsóbb, hogyha bérelsz egy ingatlant. Ha egyáltalán nem tetszik a számodra felkínált lakás, akkor inkább bérelj addig a néhány hónapig, amíg keresgélsz, mint sem később cserélgesd. Ha az imént említett néhány eset nem áll fenn, akkor nagy valószínűséggel eljött az az idő, amikor már saját lakásban is célszerű gondolkodnod. Már biztosan látod legalább körvonalakban, hogy számodra megfelelő irányé az ingatlanvásárlás. Amennyiben igen, valószínűleg szeretnéd tudni, hogy hogyan juthatsz hozzá legkönnyebben. Ennek legkézenfekvőbb módja, hogy ha van ennyi saját tőkéd, akkor abból megveszed. Ám ez az esetek többségében nem járható út. Lévén, hogy egyrészt nem biztos, hogy van, illetve hogy ha értesz a pénzhez és kellően tudatosan kezeled, akkor nem feltétlenül jó ötlet a 100% saját pénzből venni. Itt jön a képbe a lakáshitel. A lakáshitelről már korábban volt egy videó, ezt itt tudod megnézni. Így ebbe most nem megyünk bele mélyebben. Arról már volt szó, hogy fontos megfelelően kiválasztani az ingatlant. Ugyanez igaz a finanszírozó bankra is. A legtöbben akkor kezdenek el lakáshitel után nézni, miután már meglett álmaik otthona. Pedig ezt akár előre is elkezdheted, hogy megismerve kereteidet, miben tudsz gondolkodni. Bár csekélynek tűnhet az eltérés az ajánlatok között, mégis sokat jelenthet, mivel itt akár 20-30 évről is beszélhetünk. A hitelek kiválasztásában, ha kéred, tudunk neked segíteni, vedd fel velünk a kapcsolatot a leírásban található linken. Optimális esetben ez az egy lépés elegendő ahhoz, hogy beköltözhess álmaid otthonába. A bankok kezét viszont törvények kötik, így nem finanszírozhatják meg a teljes ingatlant. Sok mindentől függ a maximális érték, de ez nem lépheti át az ingatlan vételárának 80%-át. Ez csak a vételár, az egyéb költségek és esetleg a bebutorozás nincs benne. Ezzel önerőként kell rendelkezned. Felmerülhet a kérdés, hogy mit tudsz tenni, hogyha jelenleg nincs ennyi még összegyűjtve, de a hitelt elbírja a költségvetésed. Hozzáteszem, hogy nem csak a bank mond rá igent, hanem tényleg nem okoz gondot. Ekkor 3 dolgot tudsz megtenni. Az első, hogy több bank elfogad pótfedezetet. Második, harmadik ingatlant, garást, telket, üdülőt, szinte bármit, aminek nincs aranykorona értéke. Ennek nem feltétlenül kell a tiédnek lennie, lehet mondjuk valamelyik rokoné. Sok szülő például így segíti a gyermekhit ahhoz, hogy saját lakásba költözhessen. Ennek az ingatlannak mindenképp a bank által elfogadhatónak kell lennie mind méretben, mind állapotban, valamint sok bank nem szereti az ipari célú ingatlanokat fedezetként bevonni a magánhitelek mögé. Ha így már megvan a szükséges összeg, akkor egyetemleges jelzálogot jegyeznek be az ingatlanokra, és már költözhetsz is. Ha ez az út nem járható a számodra, akkor is van még lehetőség, bár ehhez tényleg magas jövedelem, némi gyakorlat és nagyon tudatos pénzkezelés szükséges. No de mi is ez a módszer? Említettem, hogy a vételár 80%-át finanszírozza a bank a számodra, a többivel önerőként kell rendelkezned. Ez csak annyit jelent, hogy valamely más forrásból kell származzon a pénz, lakáshitelként nem veheted fel.
Alapesetben egy másik hitelre ne tekintsen erőként, mert az nem a te pénzed, azt vissza kell fizetned, és ha nem sikerül, akkor valószínűleg a lakáshitel törlesztése is fennakad, ami előbb-utóbb a végrehajtóhoz vezet. De, mint említettem, hogyha elég tudodosan kezeled a pénzt, és elég magas a jövedelmed ahhoz, hogy ezt a bank jóvá hagyja, akkor vehetsz fel bármilyen ingatlan fedezet nélküli kölcsönt, mondjuk személyi kölcsönt. Ennek a hiteltípusnak jellemzően jóval magasabb a THM-e, mint egy lakáshitelnek, de ha kiszámolod, hogy ezzel a magasabb költséggel még így is megéri neked, és igen lesz a válasz, akkor ez is egy út arra, hogy a hiányzó tőke egy részét pótolni tud. Egy kis trükk a személyi kölcsönöknél, hogy hogyan tudod néhány esetben csökkenteni a kamatot. Sokban kínál úgy személyi kölcsönt, hogy magasabb felvett összegre alacsonyabb kamatot számol. Ha a fizetésed ezt elbírja, akkor felveszed a magasabb, de nem szükséges összeget, majd folyósítás után vissza is törleszted a plusz részt. Így csak a ténylegesen nálad levő összeg kamatozik, immár kedvezményesen. Ezt akkor tudod megtenni, hogyha szerződés szerint nem bukod el a kedvezményt. A C opció pedig, hogyha egy vállalkozás van mögötted, akkor annak a segítségével oldod ezt meg. Vagy a cégen keresztül veszed fel a hitelt, vagy csak a kezesség vállalásával, vagy valamely számodra is megfelelő opcióval. Ennek nyilván alapfeltétele, hogy a vállalkozásod jól működjön, az a szükség esetén még hitelezhető legyen. Most, hogy megnéztük, hogy mikor vegyél saját lakást, nézzük meg azt az utat is, amikor befektetési céllal veszed, konkrétan azért, hogy kiadd. Természetes igény, hogy szeretnél a pénzedből többet kihozni, és ehhez egy megfelelően kiválasztott ingatlan jó eszköz lehet. Ezt mutatják az ingatlan alapok által elért teljesítmények is. Hangsúlyoznám a megfelelően kiválasztottat, vakon belevágva csak azért, mert már mindenki ingatlanozik, várhatóan közel sem érsz majd el annyi eredményt, mint szeretnél. Korábban már volt arról szó, hogy sokszor érvelnek azzal, hogy az ingatlanok ára emelkedik. Halkan megjegyzem, hogy minden másnak is felfelé tart az ára. Az ingatlan árára ugyanazok a ciklusok jellemzőek, amit a kereslet és a kínálat irányít. Erről a piaci ciklusokról szóló részben már volt szó, a videót így tudod elérni. A befektetési célú ingatlanokra is pont ugyanez érvényes. Amikor az embereknek van pénze, akkor az keresi magának az utat. Épp ezért a befektetők választanak maguknak a saját lehetőségeiknek és ízlésének megfelelő irányt. A részvények és kötvények mellett vagy helyett az ingatlanon is elérhet szép nyereséget. Természetesen vehetsz befektetési célú ingatlant akár a recesszió előtt, csak az újabb fellendülésig nem biztos, hogy fog neked annyit termelni, ami számodra is megéri. Kiadások viszont várhatóak vele kapcsolatban. Arról egy későbbi rész fog szólni, hogy te magad hogyan tudod meghatározni, hogy neked mennyi nyereséget termelt.